Rákattint, mert érdekli, van, aki rákattant, s többé nem engedi, van, aki regisztrál, és azt mondja, ó, már régen vártam ilyen jó kis honlapra. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Van, aki tervezi, van, aki építi, van, aki elakad, van, aki kérdezi, van, aki válaszol, van, aki olvassa, van, aki a tanácsot megfogadja. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Van, aki évesebb, van, aki ajtósabb, van, aki dongásabb, van, aki búbosabb, van, aki samadból, van, aki vájkosabb. Mindegyiknél agyak lesz a kötőanyag. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Van, aki rőzsével, van, aki faággal, van, aki tölgyfával, van, aki bükkfával, van, aki góréval, van, aki akáccal, van, aki csak spontán tűzzel szamával. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Van, aki tervezi, van, aki tervezteti, van, aki égeti, van, aki repeszti, van, aki lebontja, van, aki megoldja, van, aki csak egyszerűen megkapja. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Van, aki befűti, van, aki felfűti, van, aki a kedvenc sörét behűti, van, aki büszke rá, van, aki tagadja, van, aki mindent másképp csinálna. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Van, aki díszíti, van, aki csiszolja, van, aki szigeteli, van, aki vakolja, van, aki falat húz fel köréje, akad, aki tetőt csinál föléje. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja.
is kivárja, van, aki ráteszi a lapátra, és azzal teszi be a Blanka gyomrába. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Ti lehet vályokból, lehet lemezből, lehet hőálló üvegből, lehet duplázva, lehet órázva, saját kemencédnek te leszel a kovácsa. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Lehet hatéglás, jó húzatos, lehet füstölös, lehet súberos, lehet hátul is, de szebb, ha elől van. Lényeg az, hogy füstöljön, ha sütés van. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Homokos agyagból csinálj kockákat, az arányt nem mondom, kell, hogy kitaláljad. Tedd a sütődbe, s majd meglátod, amelyik nem reped, az lesz majd a barátod. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Ez elment vadászni, ez meglőtte, ez hazavitte, ez befűtötte, betette a bencébe, s végül az iciri-piciri jó ízűen megette. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, kemenci, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Van, aki közel él, van, aki távol van, van, aki busszal jött, van, aki papucsba, valaki szervezett egy találkát, összehozta sok kemencés barátját. Mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, kemenci, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja. Na még egyszer, hogy mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja, mindenki másképp csinálja.